Vak volt a hajnal. Szennyes, szürke. Még üveges szemmel aludtak a boltok, s lomhán söpörtek a vadkővidék felvert porában az álmos vicék, mint lassú dzsinnek, rossz kedvű koboldok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleti ég váratlan zsarátja. Minden üvegre 100 napocska hult, s az aszfalt szennyén szerte szét gurult a végtelen fény millióm karátja. Bűvölten állt az utca. Egy sovány akác részegen szítta be a drága napfényt, és zöld kontyában tétován rezdült meg csüggeteg és halovány tavaszi kincse, egy-két fürt virága. A fénynek földi hang még nem felelt, csak a színek víg pacsirtái zengtek, egy kirakatban lila dalra kelt egy nyakkendő, de aztán tompa telt hangon a harangok is felmerengtek. Bús gyárszirén a búgott. Majd kopott sínjén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett. Indult a józan robot. S már nem látták, a nap még mind dobott aranycsókot egy munkáslány kezére.